Szia, Bognár Balázs vagyok. Ebben a videóban megnézzük a Fire Hungary csoportnak, hogy áll a számlája most már több mint egy év után. És mielőtt elfelejteném, ha tetszik a videó, akkor légy szíves, lájkold, illetve iratkozz fel, hogyha nem szeretnél lemaradni erről és további tartalmakról. Hogy mi a Fire Hungary csoport, remélem ismered. A anyagi függetlenség és korai nyugdíj vagy korai visszavonulás mozgalomnak a magyarországi csoportját megcsináltam még valamikor 5-6-7 évvel ezelőtt, már nagyon régen. Jó, több mint 6000-en vannak benne, lehet folyamatosan kérdezni, választ kapsz mindenféle befektetési témákban, kriptó, részvény, állampapír, ingatlan, és többi, és a többi. Ja, itt látható, hogy írtam egy könyvet is ezzel kapcsolatban. Hát annyira nem akarok beletekerni a csoportba, nem mintha nagyon privát lenne, most éppen fölrobbanunk a tegnapi kormányzat új adójával kapcsolatban, majd kiderül, hogy mi lesz belőle, illetve itt is láthatod, hogy kb. Hetente találkozunk személyesen is, és lesz pár nap múlva is egy találkozó. De hogy mi ez a befektetés, és mi ez az egész, amiről most ez a videó szól, ez még ugye elég régen, jó másfél évvel ezelőtt, 2022. januárjában így megálmodtam, hogy mi lenne, hogyha csinálnék egy ilyen nyitott számlát, egy nyílt számlát, méghozzá úgy, hogy én adom a pénzt, nagyjából egy ilyen 10 millió forintot, és a csoportban minden hónapban csinálok egy szavazást, és megnézzük, hogy mi az, amit a legtöbben szavaztok, és azt én megveszem az én számlámra valódi pénzből. Akkor ugye ezt írtam bele, de meg itt is láthatod, hogy egyrészt minden hónapban vennék egy darab S&P 500 ETF-et. Alapvetően is ezt javaslom, hogy mindenkinek, kezdőknek is, haladóknak is, és ehhez mérnek a piacon is, meg a befektetési szolgáltatók is mindenféle hozamokat. A rendszer nagyon egyszerű, minden hónap elején, amikor az embereknek általában megjön a fizetése, ugye nekem már jó ideje nem jön, de amikor általában az embereknek megjön a fizetése, akkor először megtakarítunk és befektetünk. Tehát ahogy megjön a fizetés, az első részből veszünk egy darab amerikai S&P 500 ETF-et. Ez kb. 160 ezer forint, úgy számoltam, hogy az éves szinten kb. 2 millió forint. Ehhez fogunk mérni minden hozamot. Másrészt meg akkoriban is még nagyon OTP mániás voltam, ebből azóta már letettem egy kicsit, de úgy voltam vele, hogy mi lenne, hogyha valaki nem teljes 150 ezer forintot tud, mint az első részben megtakarítani, hanem csak mondjuk havi 50 ezer forintja van, gondoltam, hogy egy ilyen kis benchmarknak, egy ilyen kis hasonlítónak megcsinálom azt is, hogy havi 50 ezer forintért OTP részvényt vásárolok, éppen amennyit ki lehet belehozni. Aztán gondoltam arra, hogy csinálok egy én számlámat is, mármint hogy én vásárolgatok időösszeg megkötés nélkül. Ezt egyébként egy-két vásárlás után elengedtem, úgyhogy ez nincs is benne. És akkor itt jön a lényeg, hogy a Fire csoport közös befektetése, amit a csoport megszavaz. Azaz havonta kiírok egy szavazást, és amit a csoport megszavaz, arra költök havi 1000 dollárt, mert hogy megveszem azt a részvényt ugye a saját számlámra. Általában egy vagy két részvényt, hogyha nagyon így eloszlik. Ugye én adom a pénzt, tadada. És ezt így akkor megcsináltam, ez ugye 22. januárjában volt, hát akkor még ugye a TBS számlán Random Capitalnál, ami azóta már megszűnt, és akkor be is köhögtem rá 3 millió forintot, így indításnak, nagyon sok hozzászólás, sőt, meg like, meg egyebek, úgyhogy el is kezdtem csinálni. És akkor csak itt mutatok párat, aztán becsukogatom, mert tele lesz itt az ablak. Ugye a januárban, tehát hogy így nézett ki egy szavazás, bárki hozzáadhatott, tehát bármire lehetett szavazni, és akkor amiből a legtöbb szavazat összejött, itt most mi is volt ez az Alibaba részvény, ugye 27%-kal, de az mindegy, szóval hogy ez lett az elsődleges legtöbbet szavazott részvény, 250 szavazattal, azt utána meg is vettem. Azt mondja, hogy ezt onnan fogod látni, hogy ha ide megyek, azt mondja, hogy Fire 22 Erste, akkor itt lesznek benne azok a részvények, amiket vettünk az év során, és akkor ezt is gyorsan átváltom ide, azt mondja, hogy Alibaba, ez volt a január 12-ei, illetve ezt onnan is látod, hogy gyorsan bementem az Erste-s TBS számlámra, ugye ez a felülete, és Alibaba, úgy tűnik, hogy 15 darabot vettünk, várj, ez hol is látszik pontosan, ez a készletinformációknál, Alibaba, hát úgy látszik, még később is vettünk, ja, az valószínűleg az én vásárlásom volt, igen. Úgyhogy itt vett a csoport első 12-én 7 darabot, és itt szépen sorba látod, hogy miket vásároltunk. Azt mondja, hogy... Úgyhogy ilyen volt egy havi szavazás, ez volt ugye a januári,
Hát most annyira nem mennék bele így szépen az a februári szavazás, úgy tűnik, hogy akkor valószínűleg Metát vettünk, mármint hogy Facebookot, meg még az is lehet, hogy PayPalt, mert volt, amikor megosztottam az $1000, hogyha nagyon közeli volt. Amikor ilyen egyértelmű, például OTP-re szavaztunk márciusba, akkor nyilván megvettem az OTP-t, és akkor ennyi. Gyorsan rá is nézünk, ez március 2, azt mondja, hogy OTP, tehát ott van egy március 1, azt mondja, hogy, de szerintem az lesz az, itt egy március 2. Igen. Úgyhogy így mentek szépen sorba a szavazások, és gyűltek a részvények. Nagyjából nem is mennék rajta túl sokáig végig, tíró és egyebek, csak annyit, hogy ilyen 250-300-an szavaztak általában egy-egy hónapba, és akkor szépen meg is veszegettem azt, amit éppen megszavaztatok. Szóval telt múlt az idő, 10 szavazásig jutottunk el, ott valamiért október-november környékén, vagy mi az novemberben abba hagytam, és ez lett a teljes számla. Hát azt mondja, hogy az hol látszik? 11-2 millió forint van rajta, igen, 12 millió forint lett összességében. Azt már láttam, itt közben átnézegettem, hogy lett rajta Tesla, amit én vettem magamnak, de azon kívül az lett ugye, amit megszavaztatok. És akkor itt meg is mutatom gyorsan, hogy egyrészt ugye mindent az S&P 500-hoz, tehát átérve az eredményekre, mindent az S&P 500-hoz mérünk, úgyhogy itt volt az, hogy ugye január, február, március, április, szóval szépen minden hónapban, 10. hónapig mindig egy darab S&P 500-at vettünk, ugye forintért, mert ezt lehet a magyarországi BÉTA részvényen forintért megvenni, és hát ezekkel az eredményekkel, illetve itt látjátok, erre az egyre átkattintanék ide a saját Excel-emre fogtam, kigyűjtöttem az egészet, és inkább kiszámoltam, hogy mi volt ennek a hozama forintban. Így, hogyha azt megnézed, hogy forintban ezeket vásároltuk, ma meg körülbelül ennyit ér, akkor forintban 7%-os veszteség volt a körülbelül egy éves befektetési időpont. És akkor ezt elfelejtettem mondani, hogy miért körülbelül. Ugye januárba kezdtük vásárolni, októberbe fejeztük be, vagy novemberbe fejeztük be. Ennek úgy nagyjából, nyilván ez nem pontos, de úgy nagyjából ilyen március, vagy mi ez május, június lehet az átlaga, és ugye ahhoz képest, ez 22 május, júniusról beszélünk, ahhoz képest egy év telt el, úgyhogy nagyjából ez egy egyéves időtáv. És akkor itt is megjegyzem, hogy egy éves időtáv nem jelent semmit. Az nagyon rövid táv, de arra, hogy egyszer átnézzük, arra teljesen jó, de nem jelent semmit egy éves időtávban, hogy ezzel mit sikerült összehozni. És akkor egy fél pillanatra visszamegyek, mert hogy én ott forintban néztem meg, de ha a dollárnál maradunk, ugye, amit befektettünk, akkor ez nagyjából nullát hozott ebbe az egy évbe. Ugye az elmúlt egy évben össze-vissza mászkált az S&P 500, azt mondja, hogy gyorsan meg is mutatom. Nagyjából fölle, fölle, fölle. Tehát attól függ, hogy 2022-ben éppen mikor és hol vásároltunk. Tehát dollárban nagyjából nullán vagyunk, viszont magyar forintban ez veszteség azért, mert a forint a 440-400-as árfolyamról, tehát a dollár-forint árfolyam az elmúlt egy-másfél évben, egy kicsit kijebb húzzuk ide, 2022-től kezdtünk befektetni, ugye valahol innen, akkor még egy jó kis 3,20-3,30-as eurón, vagy mi ez dolláron tudtunk vásárolgatni, és ahogy szépen mentünk föl, mert az idő ahogy telt, hát ez bőven elszaladt több mint 400-ig, talán innen kicsit jobban látszik, tehát azt, amit novemberben még sikerült pont a csúcson megvenni, mondjuk 4,45-ös dolláron, bár ezeket majd megnézzük, az ugye azóta folyamatosan esett forintban. Ezért mondom azt, hogy dollárban nézve ez mondjuk kerek nullát hozott, forintban nézve egy mínusz 7%-ot. Ugye volt, amikor, igen, mert hogy fölle mozgott, tehát itt látjátok az árakat. Tehát ehhez mérünk mindent, azaz még egyszer 0% dollárban, forintban mínusz 7%. És akkor, ha már itt tartunk, akkor vegyük hozzá az OTP-t. Tehát ez volt az, hogy minden hónapban 50 ezer forintért, hát nyilván kerekítés volt fölfelé is, meg lefelé is, annyi darab részvényt vásároltuk, amennyi kijött belőle. Ugye ez még a háború előtt volt, január-február, szuper 18 ezeres árfolyam, ma már ez ilyen csillagász távolságokra tűnik. Akkor ugye három darabot tudtunk belevenni, de ahogy leesett az árfolyama, az 50 ezer forintból ugye 4, 5, sőt a végén már 6 darabokat is tudtunk belevásárolni, amikor 8 ezer forint volt egy darab OTP részvény.
Nos, ezzel, mint láthatjátok, tehát forintba, minden forintba, éppen most esett le 10.800-ra, tegnap még valami 11 volt, de igazából mindegy. Ezen forintban 5%-ot hozamot tudtunk elérni, ami ugye az előző S&P-hez képest, a mínusz 7%-hoz képest sokkal jobb, és akkor ezt akartam még megmutatni. Ezt sajnos csak euróba tudom benne megmutatni, de akartam mérni, mert csak egy francia ezért talál meg, OTP-t nem talál meg. Ugye itt vannak a vásárlások, amit fölvittem mögé. Ugye volt, amikor 3, 4, 5, vagy 6 darabot is tudtunk euróban nézve, 50, majd 20 euróért is botrány nagy esése volt, de ugye nem a cégnek köszönhető, nem a cég, nem az OTP-nek a profitábilisa és üzleti folyamatai változtak, hanem a szomszédban lévő háború először megtépázta az árfolyamat, majd pedig a különadók bevezetése, tehát politikai változás miatt lett ennyi. De, mint látjátok, euróban is 5%-os plusznak véli, azt mondja, hogy 5%-os plusznak véli, forintban ez egyébként 7, mint ahogy az előbb mutattam. Úgyhogy van egy referenciánk, na és akkor ehhez képest nézzük meg, hogy mit sikerült összehozni a csoportnak. Ugye itt vannak hát itt gyorsan le is lövöm a számot, plusz 10%-nál tartunk, euróban, vagy mi ez dollárban, ezt nem számoltam ki forintra, őszintén szólva, mert ezek úgyis amerikai részvények, tehát úgyis maradtam dollárba, és gyorsan benyomok egy ilyen S&P 500 összehasonlítást, ami miatt ezt meg szeretném mutatni. Ugye most valahol itt tartottunk, tehát a nullához képest, amit ugye az előbb megnéztünk, a nullához képest, hol van? Itt van a nullához képest, a csoportszámla 10%-os pluszban áll. Azt hittem, hogyha visszamegyek, ott marad, de nem. Úgyhogy ebből látszik, hogy így szépen együtt mentünk, hol kevesebb, hol több volt a csoportnak a szavazata, és itt január 1-ével valami eltört, megpattant, és azóta súlyosan ver rá a csoport számla az S&P 500-ra. Úgyhogy most egy jó 10%-kal állunk a piaci hozam felett. Úgyhogy gratulálok a csoportnak egyelőre, nagyon jól állunk, de még egyszer mondom, hogy egy év semmit nem jelent, hiszen ugyanilyen változás fél év múlva is lehet, akár negatív előjellel is. Azt azért nézzétek meg, hogy sok mindent vettünk, tehát vettünk Nasdaq ETF-et, Metát, PayPal, Starbucks-ot, itt látjátok, és van, amit talán többször is, igen, tehát OTP bankra többször is esett le a szavazás, és akkor azokat ugye itt szépen bevittem egyesével. Hát itt ugye most maradtunk az eurónál, mert nem tudtam ezt itt forintba. Starbucks, T-Rowe, és egyébként vettünk bitcoint is, az egyik szavazásnál azt jól megszavaztátok, és nézzétek meg, hogy mekkora szórások vannak. Tehát egy-egy részvény tök jól bejött, volt olyan, ami meg abszolút mínuszos. Hát ilyen ez a popszakma. A nullához képest egyébként, mint látszik, a legtöbbje nagyon szépen zöld. Úgyhogy gratulálok a csoportnak, éppen a 0%-os piaci hozam és a mínusz 7%-os forint hozam mellett, hát már az is jobb lett volna, ha valaki OTP-be fektet szépen minden hónapba, de még jobb, hogyha a csoport szavazására bízta magát, és akkor ezt itt mindjárt vissza is vonom, mert hogy természetesen ez nem befektetés tanácsadás, nyilván fogalmunk sincs, ez egy baráti jellegű csoport, ahol mindenki elmondhatja a véleményét és szavazgathat, de a legtöbben nem vagyunk hivatásos pénzügyi tanácsadók, és nincsen ilyen végzettségünk, úgyhogy ez csak egy szórakozásképpen, egyfajta játékképpen, meg tanulásképpen hoztam létre, hogy lehessen szavazgatni, és megnézzük, hogy éppen ki mire szavaz. Még olyan is volt egyébként, hogy várjunk még egy hetet, ez pont a július 12, és akkor ez azért van itt, mert július 4-én arra szavaztatok a legtöbben, hogy várjunk még egy hetet a vásárlásra, biztos nagy esések voltak, és utána megszavaztátok, ha jól emlékszem, az OTP-t, igen, itt az OTP-t, és akkor ezt gyorsan meg is nézzük, hogy például akkor ez egy jó ötlet volt-e vagy sem. Természetesen be lehet minden egyes ilyen döntésbe menni egyesével, de azért annyira nem kell. De nézzük, július, hogy volt július 1-e, 2-e, 3-a, tehát valahol itt szavaztatok, hogy várjunk, 8400-as OTP-n, és ugye 12-én vettünk 8000 körüli OTP-n, úgyhogy például az tök jó volt, ezt meg is tudjuk nézni, ja, ezen forinton van, úgyhogy ezt most hirtelen nem, ja, de ezt meg itt tudjuk megnézni. Azt mondja, hogy július 12. 2, hát 13, igen, 8000 forintért vettünk, mert 8000 forintos áron vettünk OTP-t.
Úgyhogy még egyszer a számláról ennyit. Számla egyenleg, azt mutattam, hogy 11-12 millió, de mondom, van benne Tesla, amivel egy kicsit sikerült behúznom, és akkor itt egyébként látjátok, hogy egyesével, hogy melyiken mit, mennyit kerestünk. Hát a Teslával sikerült jó bevásárolnom itt évfordulókor. Lett egy kis pénzem, úgyhogy simán beleraktam abba. Na ennyi. Remélem, hogy tanulságos. Írd meg a véleményed, akkor most jön az a szöveg, hogy ha tetszett ez a videó, akkor lájkold, illetve iratkozz fel, hogy ne maradj le a többi hát befektetési, meg mostanában utazási témájú videóról, és akkor üdv!